Milyen nyugodt vagyok. Szóval akkor most fel fogjuk venni, hogy Akkor ki már nagyon remek. vagy hogy nyírtuk ki mindenkit. Na, hogy ez a csáva hova fenébe ment? Nem tudom. Elindul? Nem, szerintem elment, mert itt volt az előbb, de eltűnt. Oké, és most fel Igen, fog robbanni az lelépett. egész tucos, és nem biztos, hogy túl fogjuk élni ráadás ágaim. Nem menő. Nézd, ahogy ritmusra táncol a karakter. Tényleg? Táncoljunk! Vissza fog térni a csávó, hát ez már nem fog visszatérni. Ez meg akar minket ölni, vagy valami? Jé, nézd, már ott van egy olyan hülye ventilátor, cucci-mucci. Nekünk annyi. Nem juttatsz fel esetleg? Tessék? Bakár, lehet, hogy ezek a vesztőhelyre hoztak minket. Amúgy ja. Nem baj, kinyírjuk magunkat. Hoppá. VTF. Wow, Akardom! lebegünk! Ne, a gyönyörű táncom! Á, én itt vagyok ebben a ventilátorban! Ó, hello! Hol vagyok? Én ott voltam a ventilátoron. Úristen, mi lesz itt? Valami fel fog valami probléma lesz. Hát én ott voltam a ventilátorban. Szerintem tényleg a vesztünkbe jöttünk. Én ott voltam a ventilátoron. Aha, láttam. Mi az ott? Miért piros? Bazd meg, ha én oda feljutnék. Juttass fel oda! Hova? Oda, ott voltam a ventilátoron. Nem voltam. Hall! Voltam. Kösz! Mindjárt megvan, mindjárt megvan! Ezen átesek. De ez egy ilyen tök action. Olyan, mint hogyha egy animét látnák. De most nem? Mindenkinek egy a véleménye. Most mi van itt amúgy tényleg? Au! Abba, sorry. Nem tapod. Nem volt szándékos. De mély piros ott? Tényleg? Zoom. Menjünk ki, nézzük meg. Nem. Mert... Oké. Ez a valami hülye tabletta van. Tényleg? Meghaltam. Én is. Hoppa. Itt És valami hülye hol tabletta. vagyunk? Hol vagyunk? Ó, itt vagyunk, ezt a helyet ismerem, itt voltak azok. Mik voltak itt? Ó, ez teleportált minket ide. Túl fogjuk élni. Vagy már meghaltunk. Nem itt vannak azok a buzi kaktuszok, amiket láttam? De valószínűleg. Anyád, ott van az egész épület. Hol? Ott te, oda kint. Nem Juttass látom. fel oda, juttass fel oda, juttass fel oda. Nem tudom, hogy... Ugorjám. Ered meg. Várj, már ott van valami. Ott egy ajtó. Tényleg? Ja nem, az csak egy kimélyedés. Jesszus, hogy rászkódik az egész. Nanobotok. Na, robotok. Na oké, szóval akkor valószínűleg most helyre jött minden. De most ennyien menekültünk meg? Juttassatok fel oda! Ó, itt vagyunk. Yeah. Hoppa. Hol vagy, Hédi? Ja, látlak. Meg vagy. Hogy nyitva ez ajtó. Úgy nyomjuk meg a gombot, amikor ott vannak. Hoppa. Engem De ez most mit csinál? rá akarok jutni oda. Én is. Nem fogadjuk, hogy oda van neked. Most én jövök. Ki fogom nyírni magam. Nem tudok mozogni. Hédi, nem tudok mozogni. Nem. Nem tudok mozogni, na. Nem tudok mozogni. Hédi? Segíts! Nem tudok mozogni. Menjünk be mind. Az visszaszpánol. Resetelj egyet, amíg még lehet. Hogy lehet ilyen security-s emberben? Beszkennelte és összeesett. Most már csak én jövök. Na, gyerünk. Szkennelj engem is. Hogy lehet security-s? Nem tudom. Na várjál, visszatelek egyet. Ott van a nyitott ajtó. Gyere, menjünk oda.
Marian. De ott voltunk eleve. Az igen, a csávót Itt vagyok a kezdőpontnál. Jé. ide pantotta le. Hol Aha. vagy? Mindjárt jövök. Itt vagyok. Hol? Itt. Gyere velem. Menjünk már be a security-ba. De nem lehet. De lehet. Nem tényleg, visszadob. Jé. De mi? Nem tudod esetleg kipróbálni a szkennert. Nem, köszi. Eleget szkenneltem én ma. Amúgy még megy a videó? Ama leállítom, csak ezt akartam. Felrabbantunk és bye bye mindenkinek. Fú,